Sziasztok! Ma egy kis motivációs videó, ami így öltözőből. Most végeztem az edzéssel, és egyszerűen már régóta volt egy motivációs videó, és megint saját tapasztalatomból szeretnék hozzátok beszélni arról, hogy mennyire fontos cselekedni, ha szarban vagyunk. Akár párkapcsolatban, párkapcsolati problémák, munkahely, akármilyen életszituban vagyunk, jobb egy rossz lépést tenni, mint nem lépni sem erre. Szóval jobb valami rosszat csinálni, mint maradnunk a szarban. Szóval ha úgy érzitek, hogy nem megy az életem tovább, ha úgy érzitek, hogy most ilyen pillanatban minden szar, akkor lépjünk valamerre. Mert rosszabb úgyse lehet. Rosszabb, mint állni és várni a csodára, saját tapasztalatom, most tudom, durva dolgokon mentem át az utolsó időben, csak ki fog titeket készíteni. Elveszi a koncentrációt, a fókuszt a fontos dolgokról, az edzéstől, a munkáról, akármiről. Ezért kérlek tényleg, hogy szóval kapcsolatban vagytok, és nem akartok már vele tovább lenni, azzal emberrel. Leültök, és van két opció. Vagy megbeszéljétek, hogy mit tudtok jobban csinálni, hogy jobb legyen, vagy vegyetek véget, vessetek véget, de ne menjet, ne hagyjátok, hogy hónapok, évek elmenjenek, és boldogtalanok vagytok, és szar minden. Csak leúsz titeket, és mindig mondom, minden perc, minden másodperc annyira értékes. Én is most látom, utolsó hónapokban kicsit elbambultam, ami az időt illeti. Én is hagytam magamat a problémáktól, hagytam magamat, hogy a problémák lenémítsanak, hogy lebénítsanak, és nem értem azokat a céljaimat olyan gyorsan el, amiket akartam. Mert hagytam, és nem cselekedtem. És ezért a tapasztalatomban is mondom, ha szarban vagyunk, cselekedjünk a munkában is. Ha szar a munka, ne az legyen, mint a legtöbb ember, hogy panaszkodjunk, cselekedjünk. Beszéljetek a főnökötökkel, hogy mi nem tetszik, vagy ha egyszerűen szar a munka, nem vagytok boldogok, akkor keresetek egy újat. Csak mozogjatok, valami változás az életben kell. Az élet erről szól. Minden nap is ugye más az időjárás. Szóval alapban az univerzum, az a Földünk ebből él. Változások. Csillagok megszületnek, elégnek, meghalnak. Emberek születnek, meghalnak. Emberek felnőnek, emberek családot alapítanak. Szóval az egész életünk dinamikus. Mindig pörgünk, változunk, de mi, mindegyik ember, saját maga is, az ő kis kozmoszában, családban, munkában is dinamikus legyen és változtatásokat tegyen. A munkában, ha muszáj a párkapcsolatban is, már csak úgy is, hogy ha nem akarsz egy új párkapcsolatot, ha meg akarod tartani a régi barátnőt vagy barátodat, akkor változtass magadon. Tegyél valamit. Ne másnál, ne nézd a negatív oldalát, ne azt várd el, hogy ő változzon, te változzál, te légy dinamikus, tegyél érte valamit, hogy ebből a jelenlegi pontból valamerre felé elindulj. Ez volt a pár perces motivációm mára. Összefoglalva, jobb rossz felé menni, jobb megindulni a nagy kérdőjelbe, mint megállni a szarban. Mert ez biztos, ha szarban megállsz, a mocsában, előbb-utóbb hagyod magadat, el fogsz süllyedni. És van egy pont, ahol már olyan mélyen vagy, hogy saját erőből nem fogsz tudni kijönni. Ne adjuk ezt. Lépjünk el a mocsából, valamerre. Valamerre, mert jobb lesz, az biztos. Ennyi volt a videóból. Ti mit gondoltok? Jobb valamerre felé lépni a munkában, párkapcsolatban, a szar. Ti mit gondoltok? Kommentek, lájkok is, és aki még nem tette, iratkozzon fel. Több mint 13 000 feliratkozó. Megköszönöm, és hello!